jönnek. Vagy valami kabátot, akkor kimegyek, játszok fiatal, akkor látom, hogy jön egy vendég, akkor gyorsan elmegyek. Jön a vendég, akkor gyorsan elfog. Ment, igen. Kicsit dőzs meg, babám, mert lefolyik. Így. Baba! Baba, csinálja a baba. Jaj! Imádlak, Nyuszi. Küldesz egy puszit nekem? Hol a puszim? Küldjél már egy puszit. Nincs idő. Nem érsz rá?